Nagyon sok szeretettel üdvözlök újra mindenkit a Kisfakon csatornán. Július közepén túl vagyunk. Itt volt az ideje, hogy elkezdjem felszedni a hagymát. Egy részét már fel is hoztam, de nagyon-nagyon meleg van, megálltam pihenni. Néhányat itt szétterítettem, gondoltam, amíg pihenek, addig bemutatok néhány fajtát, azokat a fajtákat, amiket én a kertemben termesztettem. Azt jegyezném még meg, hogy a hagymákat, amiket én a kertemben termesztek, azokat mindig magról vetem el. Nagyon korán, általában február első vagy második hetében. És ezután a hagymákat körülbelül április közepén palántázom ki a kertbe. Trágyázni műtrágyával egyáltalán nem szoktam, kizárólag tyúktrágyával összekevert csalántrágyát használok. Minden hagyma magról van vetve, minden évben van egy-kettő, ami nem sikerül. Idén is van egy, a stuttgarti, majd mindjárt megmutatom, de a többi az nagyon jól szerepelt. Na, és akkor lássuk a fajtákat, és közben majd elmondom, hogy hogy fogom betárolni őket télre. Nekem általában még jövő év májusig ki szokott tartani az idei hagymám. No, kezdjük ezekkel, amit itt a képen látunk. Hát ez egy ilyen óriásira növő hagymafajta, átlag 40 és mondjuk 50 deka körül van a súlyuk, de vannak valamivel kisebbek is. Hát talán a legkisebb, amit most így hirtelen itt kipakoltam, az talán az. De általában még egyszer mondom, ilyen 40 deka körül van a súlya. Ez az Elza Krieg. Ez egy, nem is tudom, már ír vagy skót település nevét kapta meg ez a hagyma. Nagyon nagyra nő, kicsit hosszúkás, ahogy látjuk a formája, tehát hosszú, iszonyat gyönyörű fejeket hoz. Hát duggatni nem lehet, nálunk ilyen duggatott hagyma nem kapható. De a legnagyobbak megnőhetnek akár majdnem kilósra is. De ehhez az kellene, hogy műtrágyázva legyen, én ilyet nem használok. Betegségnek elég jól ellenálló, megjelenik rajta a peronoszpóra, de nagyon ritkán okoz komoly gondokat, főleg ha megfelelően gyomlálva van és szellősen van kiültetve. Ugye a kiültetést április közepén végzem, és akkor szedem le, amikor a hagyma szára, itt ezen a részen, itt teljesen megpuhul és megszárad. Látjuk, tehát amikor ilyen a hagyma szára, itt is meg tudom mutatni, vagy itt is meg tudom mutatni, akkor lehet a hagymát betakarítani. Ilyenkor mindig kiterítem a tűzőnapra. Nem sokáig, elnézést, egy óra hosszára, másfélre az egyik oldalával, aztán átforgatom, és még hagyom egy órát másfelet a másik oldalával is a tűzőnapon. Ez fontos, hogy leszáradjon róla minden nedvesség, illetve a forró beton, amire kiteszem, ha esetleg csigák bújnak meg valahol benne, vagy más rovarok, azok el fognak iszkolni, mert a forró betonon nem érzik jól magukat. És nem utolsó sorban a fényben levő UV, az fertőtlenít, tehát a hagymákon levő például baktériumok ilyenkor nagyrészt elpusztulnak a tűzőnapon. Nem szabad sokáig kint hagyni, de még egyszer mondom, egy másfél órát egyik oldalát, másik oldalát beszárítom. Ezután aztán fedett helyre viszem a hagymát, ahol nagyon sokáig tovább szárítom. A nagyon sokáig az azt jelenti, hogy minimum 3 hét, de van úgy, hogy egy hónapig is. Egy hónapig így szétterítve, ahogy itt látjuk, fog ülni a jelen esetben nekem a garázsban, ahol ugye fedett, eső nem éri, és szárad. És csak utána fogom letépni a szárát, és ládába tárolom el. A tároláshoz egy ilyen 4-5 fok a legideálisabb, nekem szerencsére van ilyen helységem, akinek nincs, hát az mindenképpen kell egyet szerezzen, mert vagy pincét építsen, vagy valami hasonlót, mert hát a hagymát jól eltartani csak hűvösbe lehet, másképp csírázik. Mellette ez a másik hagyma láthatóan valamivel kisebb, de azért itt is szép, egészséges nagy fejek is vannak, de hát vannak kisebbek is. Ez egy erdélyi fajta, tehát egy helyi
ott, ahol én lakok, lényegében fajta. Ez egy kolozsvári lila. Ebből nagyon keveset tettem, hogy az elzakrékből még van még egyszer ennyi, de ebből ennyi van összesen, amit itt látunk most szétterítve. Ezt tesztelem, nekem először van idén ez a kolozsvári lila. Konkrétan ez a neve, tehát ez nem egy tulajdonságleírás, hanem ez a neve a hagymának, kolozsvári lila. És hát tetszetős szép fejeket hoz, és nagyon-nagyon méregerős lila színe van. Az ízéről hát kóstoltam. Én azt mondanám, hogy egy nem erősen vadul csípős, nagyon kellemes salátahagyma, nagyon finom lehet akár egy felvágott, vagy egy valamilyen udvaron készített sültétel mellé. Szép fejeket hoz, egyesek igazán nagyok, de az átlag az körülbelül egy ilyen kisebb alma méret, nagyjából ez az átlag, de vannak ilyen szép nagy fejek is. Odébb, ezt csak most kezdtem kiszedni, ebből még nem hoztam előre sokat, tényleg most csak a videó kedvéért néhány darabot. A jobb oldalt látható, szintén nagyon nagyra növő, enyhén lapított hagyma. Ennek két különlegessége van. Az egyik különlegessége az az, hogy ez is ilyen iszonyatos nagyra is meg tud nőni, de néhány azért kicsi is maradt. De az átlagot itt látjuk, tehát nincs kiválogatva, vagy nagyjából ez az átlag, amit itt látunk. Ez a Figueresi hagyma, ez Spanyolországból származik, pontosabban Katalóniából, Figueres városa környékéről, ugye ott született Dali, van, aki ismeri. Tudni kell róla, hogy Európában ez az egyik legnagyobb mennyiségben termelt hagyma. Erősen lapított formája van, hasonló a német hagymákhoz, ilyen lapított a formája, de van egy érdekessége, hogy bár ez egy vörös hagyma, a húsa az egy enyhén lilás, nem tudom, hogy a videó visszaadja-e, de bár vörös hagymáról van szó, itt is látszik, hogy vörös hagyma, a húsának van egy ilyen enyhe lilás színe, itt is szerintem érzékelhető, hogy enyhén lilás elszínezettsége van, de ez egy vörös hagyma. Gyönyörű nagyra nő, idén először ültettem, februárban Spanyolországba jártam, és hoztam belőle magot, most pedig el fogom vetni nem sokára, majd ősszel a másik hagymát, amit szintén akkor hoztam, a kalcotot, ami ugye egy különlegesség, hát meséltem erről már, de az most lesz majd ősszel elvetve. Ez is nagyon jól sikerült, ebből még rengeteg van, de hát most ennyit hoztam fel, hogy meg tudjam a videóban mutatni. Ez tehát a Figueresi hagyma, az egyik legismertebb európai hagymafajta. És itt mellette egy szintén nagyon ismert hagyma, ami idén nekem nem sikerült, de nagyon nem. Ez egy német hagyma, nagyon sokan ismerik, nagyon sokan használják. Ez a Stuttgarti. Ez igazából egy nagyméretű hagyma kellene legyen, de valamiért nekem idén nem sikerült. A mérete egyáltalán nem nagyméretű, inkább közepesnek mondható lett. Ez is egy erősen lapított, jellegzetesen német hagyma, azok mindig ilyen lapított hagymák. Enyhén csipős az íze, én nagyon kedvelem, minden évben gyönyörű lesz, hatalmasra megnő, idén valamiért nem, de ez lenne a Stuttgarti. Hát idén nem óriás, hanem Stuttgarti közepes. Nem tudom, hogy mi okozta, hogy idén ilyen kicsi maradt. Ebből is van még jó bőven, fel kell szedjem, de hát idén ilyen kisebb lesz. A nagy előnye ennek a Stuttgartinak az az, hogy kiválóan eltartható hagyma, és állítólag ez a Figueresi is, majd meglátjuk. Nekem a Stuttgartit szoktam mindig a végére meghagyni, ezt használjuk el utolsónak, és még egyszer mondom, ez még májusban is nekem nagyon jó szokott lenni. No, hát ennyit most így hirtelen a hagymákról. Én megyek, még körülbelül egy ugyanekkora adagot fel kell szednem, és ez az a mennyiség, ami a mi családunknak egy egész évre elegendő. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, kívánok mindenkinek jó kertészkedést, a viszontlátásra!